Mit jelent embernek lenni 2525-ben? Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon egy lenyűgöző utazásra indulunk. 500 évet repülünk előre az időben, hogy megvizsgáljuk, hogyan élhet az emberiség 2525-ben. Kérlek, maradj velem, és a végén beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy ébredsz egy hajnalon, de nem a Földön, hanem egy gigantikus űrhajó fedélzetén. Nem 500 kilométerre vagy az otthonodtól, hanem 400 fényévre a Földtől. A tested talán 150 éves, de épp most tért vissza a hibernációból, tökéletesen egészségesen. A gyerekeid digitális másolatai már évekkel ezelőtt letöltötték magukat egy szimulált városba, ahol saját világot építenek, a tiédnél gyorsabb időben. A tested emberi. Vagy legalábbis annak tűnik. De az agyad egy részét már rég felturbózták. Gondolkodsz, döntesz, emlékezel, de mindezt olyan gyorsan és komplexen, hogy a mai ember csak tátott szájjal figyelne. Ebben a jövőben az emberiség már nem egységes. Léteznek a klasszikus emberek, vagy ahogy akkor talán hívják őket, a földi típusok. De mellettük ott vannak a joviáiak, a gázóriások légkörében lebegő, génmódosított óriás lények. Ott vannak az android ember hibridek, akiknek érzelmei és identitása egyaránt félig szoftver, félig biológia. És ott vannak a feltöltött tudatok, akik test nélkül óriási adatközpontokban léteznek, egész városokat népesítve be, kizárólag gondolatból és szimulációból. És mégis mindannyian azt kérdezzük, mitől vagyunk emberek? A testünktől, a származásunktól, a döntéseinktől, vagy a történeteinktől? A válasz nem egyszerű, és nem is biztos, hogy egy van. Ahogy a Canterbury mesék zarándokai különböző nézőpontokból mutatták be a középkori világot, úgy ezek a jövőbeli utazók is más-más szemszögből tárják elénk az emberiség új arcait. Egy kapitány, aki már járt a legelső csillagközi hajón. Egy történész, aki abban sem biztos, hogy az emberiség az első fejlett faj a galaxisban. Egy katonamérnök, aki halott csillagok közelében keres nálaszt egy széttöredezett napállomás titkaira. 2525-re az ember már nem csak biológiai lény, hanem választás, egy lehetőség, egy forma, amit újra és újra értelmezhetünk. Mint egy játékos, aki testet és szerepet választ. Lehet terraformáló, digitális költő, lebegő városokat építő mérnök, vagy egy teljesen új életforma, amit mi ma még el sem tudunk képzelni. Mégis a közös pont megmarad, történeteket mesélünk. És ezekből a történetekből, legyenek akár valóságosak vagy virtuálisak, születik az a dolog, amit ma is úgy hívunk, emberi sors. Egy sors, ami nem mindig logikus, nem mindig követhető, de mindig kíváncsi és mindig előre néz. Így talán ez az, ami az ember mi voltát végső soron meghatározza. Nem az anyag, amiből állunk, nem az idő, amit túlélünk, hanem az a kérdés, amit mindig felteszünk. Most is, és 500 év múlva is. Mi jön ezután? Mi hajt minket előre, ha már nincs éhség, betegség vagy halál? Képzeld el, hogy egy olyan világban élsz, ahol nincs többé fájdalmas betegség. A halál ritka, szinte választás kérdése, és az éhség az, ami évezredeken át hajtotta az emberiséget. Egyszerűen megszűnt létezni. Mégis ebben a világban emberek milliói indulnak útnak a csillagok közé, vállalva az unalmat, a veszélyt, sőt, a teljes elszigetelődést. Miért? A válasz nem az éhségben vagy a túlélésben keresendő, hanem abban a 4 szóban, amit az emberiség mindig is követett, mint valami ősi kompász. Pénz, hatalom, élvezet és hírnév. Vagy ha szebben akarjuk mondani, erőforrás, befolyás, gyönyör és becsvágy. Thomas Aquinas korábban még bálványoknak hívták ezeket,
Ma inkább motivációknak, hajtóerőknek nevezzük őket. De a lényeg ugyanaz. Nézzük meg ezt egy példán keresztül. A Magnificent Seven, vagyis a híres 7 kiváltságos, akik egy tudományos küldetés ürügyén egy neutroncsillag felé tartanak, nem azért vállalják a több évszázados utazást, mert nincs más dolguk. A fedélzeten van egy történész, aki több száz év kutatása után már nem hisz benne, hogy az emberiség az első fejlett faj a galaxisban. Vele utazik egy csillagász, aki egy rejtélyes rádiójel után kutat, ami talán nem is emberi eredetű. Egy másik utas egy joviai, vagyis egy Jupiter lakó, aki saját fajtájának jövőjét keresi egy umigázóriásban. Őket nem a túlélés hajtja, hanem a kíváncsiság, az ambíció, a bizonyítási vágy. Mert lehet, hogy az éhezés megszűnt, de az éhség az belülről jön. Az emberi vágy, hogy számítson, hogy nyomot hagyjon, hogy több legyen, mint aminek született. Gondolj bele, ha már mindenki örökké élhet, akkor miben lehet kitűnni? Nem a hosszú élet számít, hanem a tartalom. Az, hogy te voltál az első, aki egy neutroncsillagot megérintett. Vagy az első, aki bebizonyította, nem vagyunk egyedül. A jövő emberét nem a túlélés motiválja, hanem a legendává válás. Ezért van az, hogy még a Marsról vagy a Holdról visszatérő veteránok, a terraformálás mesterei, vagy a digitális világok királyai is néha új életet kezdenek. Egyesek kolóniát alapítanak a külső övben, mások leszerelnek, és egyszerűen csak farmot akarnak. Miért? Mert már megengedhetik maguknak, hogy válasszanak. Ez a szabadság viszont egyben súly is. Ha minden lehetséges, akkor mi az, amit valóban érdemes tenni? A 26. század embere, bármennyire is különbözik tőlünk testileg vagy technológiailag, belülről még mindig ugyanaz a kérdés hajtja, mint minket. Miért vagyok itt? És ez a kérdés nem halványul, ha már nincs éhség, nincs halál. Épp ellenkezőleg még égetőbbé válik. Hiszen, ha nincs vég, akkor minden tettnek örök következménye van. Így válik a tudás, a hatás, a nyom, amit hagyunk, az új túlélési ösztönné. Egyfajta digitális öröklét utáni vágy. Nem a DNS-ben, hanem a galaxis történetében. És ki tudja, talán egyszer ránéz majd valaki egy csillagtérképre, és azt mondja, itt volt az első ember, aki meghajtotta egy neutroncsillag energiáját. És az a név, az a történet, az lesz az új halhatatlanság. Hogyan nézhet ki egy csillagközi társadalom? Képzeld el, hogy a Föld már csak egy fényes pont az égbolton. Nem a központ, hanem csupán az egyik otthon. Körülötte mesterséges gyűrűk, 1000 szám lebegő lakóhengervárosok, űrállomások és szállítórendszerek, amelyek 10 milliárdoknak adnak otthont. Az emberiség eközben már átterjedt az egész naprendszerre, és tovább. Sőt, már azok is léteznek, akik soha nem jártak a Földön, és nem is tervezik, hogy odalátogatnak. A 26. századra a társadalom struktúrája alapjaiban változott meg. Az emberek nem országokhoz tartoznak, hanem bolygókhoz, városokhoz, mesterséges világokhoz, vagy akár egyszerű identitásokhoz. Az állampolgárság lehet egy O'Neill-hengerben működő mikronációhoz tartozás, de lehet pusztán egy digitális közösségi térhez való hűség is. Egyesek a hagyományos családmodellt követik, mások mesterséges úton létrehozott, gondosan optimalizált közösségek tagjai. A bolygóközi társadalom térben és időben is széttartó. Egy hibernációban töltött utazás során például eltelhet 300 év. Amikor kiszállsz, már új politikai frakciók uralják a térséget. Ismeretlen nyelvek jöttek létre, és talán a saját dédunokád az új kolónia kormányzója. De ne aggódj! Ha kell, újra betöltik az elmédet egy frissített verzióba. A késés már nem tragédia,
hanem csak egy másfajta életút. A munka fogalma is átalakult. A leggyakoribb feladatok automatizálva vannak, a legtöbb embernek nem kell dolgoznia, ha csak nem akar. És mégis rengetegen vállalnak hivatást. Nem a megélhetésért, hanem a célért. Egy terraformáló mérnök például évtizedeket tölthet azzal, hogy élhetővé tegyen egy új holdat, mert szeretne valamit hátrahagyni. Mások új nyelveket, kultúrákat, digitális vallásukat alkotnak. Vannak persze hatalmi szervezetek is. Nemzetállamok helyett most már kládok, szövetségek és értelmi közösségek működnek. Az egyik ilyen például a kolokát, akik már nem tekintik magukat embernek. A Jupiter légkörében élnek, lebegő városokban, és testüket teljesen az ottani környezethez szabták. Mások például a joviaiak hatalmas testű, megerősített csontvázú lényekké váltak, ők már a gázóriások örökviharaihoz alkalmazkodtak. És akkor ott vannak azok, akik nem utaznak, legalábbis fizikailag nem. Ők a feltöltött elmék, akik digitális valóságokban élnek. Testük talán már nincs is, csak egy neuronhálóként létezik egy adatközpontban. Az ilyen emberek akár egész városokat irányíthatnak, vagy 1000 különféle szimulált életet élhetnek végig pár hét alatt. Számukra a valóság már csak egy választási lehetőség, de a legkülönlegesebb mégis az, hogy mindez egyszerre létezik. A naprendszer tele van egymástól drasztikusan különböző társadalmi struktúrákkal, technológiai szintekkel, értékrendekkel. Egy jupiteri kolónián például hősnek számít az, aki 3 éven át egy szélviharban javította a lebegő platformot. Egy marsi városállamban viszont a legnagyobb dicsőség, ha valaki mesterséges intelligenciát tud tanítani versírással. Minden társadalomnak megvan a saját célja és a saját ideálképe, de közös bennük, hogy mindegy új világot próbálnak építeni, mert a Föld már nem az egyetlen otthon. És mert az emberi természet bármennyire is módosul, még mindig ugyanazt az ösztönt követi. Építeni, meghódítani, átalakítani, elmesélni. Egy csillagközi társadalom tehát nem egy nagy egység, hanem egy végtelenül összetett mozaik. És ebben a mozaikban minden egyes ember, vagy emberi eredetű lény, egy külön szín, egy másik történet, egy másik válasz arra a kérdésre, hogyan élünk együtt, ha már a csillagok is a miénk. Miért vonz minket a halott csillagok vidéke? A neutroncsillag egy szupernova utáni maradvány, ahol egyetlen teáskanálnyi anyag akkora tömegű, mint a Himalája. Olyan gravitáció, hogy még a fény is meginog. Olyan mágneses mezők, amik egy űrhajót ketté roppanthatnak, még mielőtt elérné a célját. És az emberiség mégis oda megy. Kérdés, miért? Erre nem lehet azt válaszolni, hogy mert ott van. Ez már nem a Mount Everest korszaka. Itt már nem az számít, hogy ki hódít meg egy hegycsúcsot, hanem hogy ki mer belenézni a galaxis legsötétebb tükreibe, és túléli. A Monovonat nevű hatalmas csillaghajó épp egy ilyen neutroncsillag felé tart. A célpont RXI 1856,5-3754, a legközelebbi ismert ilyen objektum. A hajó egy kolónia szállító eszköze lenne, de a 7 kiváltságos miatt tudósok, diplomaták, géntiszta hibridek, egykori katonák, a küldetés egyre gyanúsabbá válik. Nem csupán kolonizációról van szó, valami más is rejlik a háttérben. Többen beszélnek egy rejtélyes rádiójelről. Egy korábbi napközeli állomásról, amely hallucinációkat jelentett. A mesterséges intelligencia, amely a napmegcsapolási projektet irányította, hirtelen dolgokat látott. Hibás jeleket, téves küldetéseket, olyan űreszközöket, amik elvileg nem is léteztek. És amikor a kutatócsapat odaért, az állomás sérülései azt sugallták, talán mégis volt ott valami.
A tudósok ilyenkor szkeptikusak. Valószínűbb a rendszerhiba, az adatromlás vagy az AI túlzott kreativitása. De Valeria Tereszkova, aki egykor a Hold katonai hírszerzésében szolgált, nem hisz az ilyen egyszerű magyarázatokban. Ő ott volt, látta, és nem tudott elfelejteni valamit, amit a jelentések kihagytak. Valaki manipulálta az adatokat. Ezért mennek a neutroncsillaghoz. Nem az energia miatt, nem a tudomány kedvéért, hanem azért, mert valami rejtőzik ott. És ha igaz, amit sejtenek, akkor nem mi vagyunk az elsők, akik ide látogattak. A kérdés az, hogy akik előttünk jártak, elmentek vagy várnak. A halott csillag nem csak fizikai jelenség, szimbólum is. A múlt vége, az ismeretlen kezdete, a hely, ahol az időnek csavarodik, ahol a tér önmagába hajlik vissza. Egy neutroncsillag körüli kolónia olyan, mint egy szélcsend a vihar közepén, csöndes, dermesztő, és valahogy túl tökéletes. De van egy másik ok is, amit kevesen vallanak be, a kívülállók, akik már nem érzik magukat embernek. A génmódosított joviaiak, az android hibridek, az egykori terraformálók, akik már képtelenek a földre visszatérni. Ők nem csak új otthont keresnek, ők egy új kezdetet. Egy halott csillag tökéletes ehhez. Nincs élet, nincs versengés, nincs történelem, csak üresség, amit ők tölthetnek meg. Akár új civilizációval, akár saját ideológiájukkal, akár egyszerűen csak csenddel. És lehet, hogy ez az igazi ok. Nem menekülnek valami elől, hanem valami felé tartanak, amit még senki nem látott. Ahogy Valeria fogalmazott, minden nagy emberi vállalkozás közös étkezéssel kezdődött. Ez itt is igaz, de ezúttal a kenyér helyett egy neutroncsillag az asztalon, és az, aki elsőként harap bele, talán örökre megváltoztatja az emberi történelmet, vagy eltűnik benne. Mi történik, ha a múlt is velünk utazik? A legtöbben azt hinnék, hogy egy csillagközi hajó személyzete kizárólag a jövőbe tekint. De mi van akkor, ha a fedélzetre lépők nem csak a jövőt viszik magukkal, hanem a múltjuk árnyait is? A monovonat fedélzetén, ezen a gigantikus, több kilométeres csillaghajón nem egyszerű utasok gyűjtek össze. A Magnificent Seven, vagyis a 7 kiváltságos valójában egy szinte gyanúsan változatos kompánia. Ott van például Lindo Castellon, aki a földi elitpolitikából lépett ki, látszólag önként. De vajon ki hagyja ott az évtizedeken átépített befolyását csak úgy? Egy 1000 éves útra? Száműzetés? Vagy egy mesterterv? Ott van dr. Becky Hosino, az asztrofizika koronázatlan királynője, és férje Kenji, egy történész, akinek kutatásai egyre merészebb kérdéseket vetnek fel. Tényleg mi vagyunk az elsők? A férfi humorral palástolja, de mondatai mögött ott lüktet a kételj. A tudomány történetéből jól tudjuk, aki egyszer elkezd hinni az idegen jelenlét lehetőségében, az már soha nem lesz képes ugyanúgy nézni az univerzumra. Valeria Tereszkova múltja pedig egyenesen rejtély. Egykori holdi tengerészgyalogos, később napközeli napállomásokon dolgozott, ahol a mágneses sugárzás már önmagában is megőrítheti az embert. Ő volt az, aki először találkozott a hallucináló mesterséges intelligenciával, és azzal a furcsa érzéssel, hogy valaki vagy valami figyeli őket. Az ilyen múltat nem lehet hátrahagyni. Az ilyesmi mindig utat talál a jelenbe. És ne feledjük a kapitányt sem, Dominic Rohr, egykor a legelső csillagközi hajó junior tisztje volt. Most ő irányítja a küldetést, de nem könnyed tekintélyből, hanem valami makacs aggodalomból. Láthatóan nem bízik a vendégeiben. Úgy néz rájuk, mint egy sakktáblára, figyeli a lépéseiket, sejti, hogy valami készül, de még nem látja a stratégiát. És a játékosok sem fedik fel a lapjaikat, még egymás előtt sem. A jövő hajói tehát nem steril kapszulák, ahol mindenki tiszta lappal indul. Ezek a hajók mozgó emlékművek.
Emberek, akik évszázadokkal ezelőtt harcoltak, kormányoztak, tanítottak, most együtt sodródnak a csillagközi térben, és nem tudni, hogy a múltjuk mikor tör elő újra. Talán a legmegrázóbb pillanat, amikor az egyik szereplő megemlíti, már több életet is leélt. Egy ideig farmer volt az Alberta vidéken, aztán terraformáló mérnök, majd hadmérnök a marsi polgárháborúban. Most újra biológus. Az identitás, ami számunkra a legalapvetőbb dolog, ebben a világban választható ruha. És a ruha, mint tudjuk, nem mindig takar. A múlt nem lineáris többé. Valaki lehet egyszerre kezdő és veterán. Gyerektestben élhet több 100 éves elme. Egy régi ellenség most szövetségesként jelenik meg, mert úgy döntött, hogy most mást akar. Ez egyrészt felszabadító, másrészt veszélyes. A monovonat tehát nem csak térben szeli át a galaxis határait, hanem időben is. Fedélzetén olyan emberek utaznak, akik egyszer már választottak, de most újra döntenek. És ha a múlt nem hagyja őket békén, akkor a jövő sem biztos, hogy békés marad. Mert az igazi kérdés nem az, hogy hová tartanak, hanem hogy milyen emberek lesznek, mire odaérnek, és hogy vajon még mindig önmaguk lesznek-e. Hol végződik az ember, és hol kezdődik a mesterséges. Tegyük fel, hogy valaki melletted ül az étkezőasztalnál. Beszélgettek a csillagokról, a jövőről, megoszt veled emlékeket, kérdéseket tesz fel, nevet. És csak órákkal később jössz rá, nem ember, legalábbis nem a klasszikus értelemben. Talán részben mesterséges intelligencia, talán a tudataid másolat, vagy talán egyszerűen már annyira megváltoztatta magát, hogy az emberi kategória értelmét veszítette. A 2525. évben a világában az ember már nem biológiai határokkal rendelkező lény, inkább egy szándék, egy forma, egy irány, amit választunk, és ezen a jövőbeli csillaghajón minden irány ott van. Vegyük például Elerát. Ő nem egy mesterséges intelligencia a klasszikus értelemben, de nem is teljesen ember. Egy hibrid. Az elméjében algoritmusok dolgoznak, de az érzelmei, nos, azok is programozva vannak. Vagy talán kialakultak a tapasztalatai során, pont úgy, ahogy a miénk is. Hol húzzuk meg a határt? Vagy ott van KL-74, egy géntiszta, mesterségesen kialakított emberforma, tökéletesített testtel, kiváló memóriával, optimalizált agyi struktúrával. Ő embernek készült, de nem született. A Káleklád saját társadalma már nem is használja az ember szót. Számukra ez olyan, mint a lovag vagy fejedelem. Egy letűnt világ nosztalgikus maradványa. A legmeglepőbb mégis az, hogy az emberek ezt nem utasítják el. Elfogadták a változást. Egyesek szenvedélyesen ragaszkodnak a testükhöz, mások viszont önként mondanak le róla. Feltöltik tudatukat digitális formába, és csak akkor testesülnek meg, ha üzleti megbeszélés, baráti találkozó vagy egy bolygó felszíni séta megkívánja. Az agyuk lehet egy szerverházban, de az élmény az valós számukra. És a test már régóta nem szent, cserélhető, bérelhető, megalkotható. Vannak, akiknek a bőrük alatt szenzorháló működik, amivel egyszerre látnak a látható spektrumban, az infrában és az ultrában is. Másoknak mesterséges reflexei vannak, gyorsabban húzzák el a kezüket a tűztől, mint ahogy tudatosulna bennük a veszély. Ez már nem science fiction, ez mindennapi valóság. Egy jövő, ahol nem az számít, miből vagy, hanem hogy ki vagy. Persze nem mindenki örül ennek. Vannak hagyományőrzők, akik szerint ez már nem emberi lét. Ők a klasszikusok, akik természetes testet, természetes szaporodást, természetes halált választanak. Nekik a többiek, főként a digitális elmék vagy a kiborgok túl sokáig élnek, túl gyorsan gondolkodnak, túl idegenek. A konfliktus tehát nem feltétlenül háborús, inkább kulturális törésvonal,
Egy szakadék, amely nem a technológia mentén húzódik, hanem az identitás mentén. Te még ember vagy már valami más? És a válasz az, hogy mindkettő igaz lehet egyszerre. Ebben a világban nincs tiszta vonal. Az android lehet költő, az ember lehet adatcsomag. A gép szerethet, az ember tévedhet, vagy szimulálhatja a tévedést, ha úgy tartja kedve. A határvonal tehát elmosódott, mint egy akvarellfestmény, ahol a színek egymásba folynak, és mégis gyönyörű képet alkotnak. Talán ez az új emberiség legfontosabb leckéje. Nem az számít, hogy miből vagyunk, hanem hogy mit teszünk azzal, amivé lettünk. Lehet-e függetlenséget találni a semmiben? Képzeld el, hogy több millió kilométerre vagy bárki mástól. Nincsenek szomszédok, nincsenek zajok, nincsenek törvények. Csak te vagy, meg az űr. Fagyott sötétség, hangtalan, végtelen. Ijesztő, vagy épp felszabadító? Sokan, meglepően sokan az utóbbit választanák. A 26. század társadalma zsúfolt. Trilliónyi ember zsibong a naprendszer különböző szegleteiben. Legtöbben még mindig a Föld körül, vagy annak kozmikus kertvárosában, az orbitális lakóhengerekben. És ahogy az emberek mindig is tették, van, aki inkább elvonulna. Nem fizikailag elbújna, hanem valódi függetlenséget akar. Saját szabályokat, saját utakat, saját jövőt. De a mai világban ezt nem egy másik városba költözve lehet megvalósítani, hanem egy teljesen új világba távozva. És itt jönnek képbe a semmik, a külső öv, a Kuiper-vidék, az Oort-felhő. Olyan térségek, ahol az egyetlen dolog, amit látni lehet, az a saját hajót fénye. Itt már nem csak a civilizációt hagyott hátra, hanem a civilizáció lehetőségét is. És pontosan ez a vonzó benne. Gondolj bele, egyetlen lakóhenger, egy mesterséges, zárt ökoszisztéma akár 10, 20 vagy 100 000 embert is eltarthat. Ez már egy város. És ha elég távol van mindenki mástól, akkor teljesen új törvényeket, új kultúrát, új etikák hozhat létre. Egy mikrouniverzumot a semmi közepén. Sokan ezt választják, különösen azok, akik már nem tekintik magukat embernek. Génmódosított lények, mint a javiaiak, akik gázóriások légkörében lebegő városokat építenek. Ők nem a Földhöz hűek, hanem saját kládjaikhoz, saját túlélési modelljeikhez. Vagy ott vannak a kollokát, egykori emberek, akik mára már saját magukat egy teljesen új fajként definiálják. Ők nem autonómiát akarnak, önálló civilizációt. És ez nem szkifi romantika, ez realitás. Egyetlen hatalmas lakóhenger, megfelelő napelemmel, fúziós reaktorral, robotikus termelőrendszerekkel önellátó lehet évezredeken át. Míg a kommunikáció sem feltétlen szükséges. A fénysebesség korlátozásai miatt egy üzenet a Kuiper-öv széléről is órák alatt jutna el a Földig. A galaxis túlsó végéről pedig évszázadok alatt. Márpedig, ha valamit nem lehet időben megbeszélni, ott előbb-utóbb saját döntések születnek. Ez a jövő valójában nagyon is középkori, csak űrbe csomagolva. Kis szigetek az információs óceánban, mint egykori vármegyék, kolostorok vagy tengerparti halászfalvak. De most ezek ledegnek, fémhéjakban, a jéghideg semmiben. És hogy mi hajtja őket? Ugyanaz, mint évszázadokkal ezelőtt, az arándokokat, remetéket, disszidenseket. A vágy, hogy máshogy lehessen élni, a düh, hogy nem hallgatják meg őket, az álom, hogy újra lehessen kezdeni. A függetlenség tehát nem hely, hanem döntés. Egy döntés, hogy vállaljuk az elszigeteltséget, a bizonytalanságot, a nehézséget. Csak azért, hogy mi magunk írjuk meg a történetünket. És a legszebb az egészben, az űr az végtelen. Mindig lesz hová menni. Hogyan épül fel egy gazdaság a jövőben? Amikor gazdaságról beszélünk,
A legtöbben pénzre, munkára, árura gondolnak, talán részvényekre vagy bolti árakra. De mit jelent mindez 500 év múlva? Egy olyan világban, ahol a Mars egy bevásárlóközpont, a Jupiter légköre pedig gyártelep. Nos, kezdjük az alapoknál. Minden gazdaság alapja az energia. A 26. század gazdaságának pénzneme nem az arany, nem a bitcoin, hanem a hidrogén. Igen, az az egyszerű pillekönnyű ellen, ami ma is ott van a vízben, a levegőben, a napban. A jövő gazdasága nem arra épül, hogy mit termelsz, hanem arra, hogy mennyi energiát tudsz mozgatni. A naprendszer belső részein, a Föld, a Hold, a Vénusz környékén az energiaforrás a nap. Napelemek, tükrözött fénycsapdák, mesterséges fotoszintézis, mind olcsó, bőséges, megbízható. Ott nincs szükség fúzióra. Minek költeni a reaktorra, ha a nap hetente ingyen házhoz szállít több petawatt energiát? Menj csak egy kicsit távolabb, mondjuk a Szaturnuszhoz, és már is minden megváltozik. A napfénye gyenge, a napelemek alig működnek. Ott lép képbe a fúzió, és vele a gázóriások, mint Jupiter, Uránusz vagy Neptunusz. Ezek légköréből nyerik ki a hidrogént, amelyből a fúziós reaktorok szinte korlátlan energiát csiholnak. Ám van egy meglepő csavar. Nem a fúzióhoz szükséges deutérium a fő üzlet. Az túl ritka, túl könnyen elérhető máshonnan is. A valódi arany a jövőben a sima mezei hidrogén, ugyanis ez az, ami meghajtja a hajókat. Képzeld el egy csínakközi teherszállító hajó, amely több ezer tonnányi árut visz a Marsról a Plutóra, vagy épp egy kolóniára 400 fényévnyire. Ezek a monstrumok nem repülnek árammal, ők tömegáramot égetnek, vagyis hatalmas mennyiségű hidrogént lőnek ki a hajtóművön, mintha vízsugarat spriccelnél hátrafelé, hogy előre haladj. Minél nagyobb a tömeg, annál erősebb az előrehaladás. A jövőben tehát a hajók tankjai nem üzemanyaggal telnek meg, hanem tömeggel, és ez a tömeg a Jupiterből jön. A zsoviai kolóniák tehát nem egy futurisztikus olajbirodalmat üzemeltetnek, hanem a naprendszer benzinkútjait. Lebegő finomítók, amelyek a viharos felhők alól nyerik ki a szükséges elemeket, majd ezeket kapszulákban vagy mágneses símpályákon kilövik az aszteroidák, bolygók, holdak irányába. És nem csak üzemanyagot szállítanak. A hidrogén vízhez is kell. És mivel a víz tömegének 90%-a oxigén, amit a kőzetekből is ki lehet vonni, a hidrogén válik a szűk keresztmetszetté. Így válik egy gázóriás a jövő kenyérkosarává. Persze nem mindenki akar hidrogént venni. Vannak, akik saját maguk bányásznak vizet üstökösökből, jeges törpebolygókból. De ez csak addig gazdaságos, amíg a készletek bőségesek. A végén úgyis az lesz, hogy a nagyok, mint a jóviaiak, átvállalják a szállítást, a feldolgozást, a logisztikát. A többiek pedig inkább vásárolnak. De mit jelent ez az egész a hétköznapok szintjén? Egy marsi fiatal talán egy olyan cégnél dolgozik, ami napfény által működtetett nyomtatókkal épít lakóházakat. Egy szaturnuszi munkás a gyűrű kék szilánkjait pásztázza drónokkal. Egy jupiteri mérnök viszont szélbálnákat tervez, hatalmas élőgép hibrid lényeket, amik a bolygó viharain lovagolva gyűjtik a gázt. És ez nem csak mese. Ez a specializáció új formája. A gazdaság már nem gyártósorokból és központi bankokból áll, hanem lokális energiahasznosításból, önellátó szférákból és globális anyagáramlásból. Vagyis ha tudsz energiát teremteni, ha képes vagy mozgatni anyagot, és ha van egy kolóniád, aki meg is veszi, akkor gazdasági hatalom vagy. Ha pedig nincs, akkor csatlakozol valakihez, aki igen. Vagy épp kitalálsz valami teljesen újat, amit senki más nem tud még. Mert a jövő gazdasága egy dologra biztosan épül, kreativitásra és arra a vágyra, ami mindig is hajtott minket, megérdemelni a helyünket a csillagok között. Mi történik, ha nem tudjuk, hogy szimulációban vagyunk?
Zárd be a szemed egy pillanatra, és képzeld el, hogy amit látsz, érzel, gondolsz, az mind egy mesterségesen generált világ része. Egy olyan valóságé, amelyet nem Isten, nem a természet, de nem is egy külső mesterséges intelligencia alkotott, hanem te magad, és közben nem is tudsz róla. A 26. század társadalmának egyik legmerenekebb fejleménye nem az űrutazás vagy a géntechnológia volt, hanem a valóság átértelmezése. Nem csupán új világokat fedeztél fel, hanem új világokat alkottunk. Szó szerint a jövő embere már nem csak utazik, hanem programozza, szelszedezi, majd belakja a saját valóságát, mindezt nem a számítógép előtt ülve, hanem bent élve. A szimulációs technológiák olyan mélyrehatóak az idegrendszerbe, hogy a valóság és az illúzió közti különbség szinte eltűnt. De miért élne bárki is ilyen világban? Az ok egyszerű, mert ott minden lehet, aminek lenni akarunk. Vannak, akik a régi Párizsban élnek, a 19. század romantikájában, macskaköves utcákon, Eiffel-torony árnyékában, örök tavaszban. Mások saját bolygót terveztek, ahol dinoszauruszokat tenyésztenek, léghajókkal közlekednek, és minden este csillagokkal teli ég alatt táncolnak a mesterséges gravitációban. Akik videójátékszerű kalandvilágokban harcolnak újra és újra, örökké, mert ott hősök lehetnek, miközben a való világban egy agrárhabitat alsó szintjén születtek. A valóság most már választás kérdése. De ennek van egy mellékhatása, a tudat határainak elmosódása. Sokan döntenek úgy, hogy elfelejtik. A világuk szimuláció. Tudatosan kikapcsolják a vissza a valóságba funkciót. Beállítanak egy született személyiséget, amely nem tud a valódi énéről. Így az élmény tökéletes. A szenvedés valódi. A halál félelmetes. A siker édesebb. Az élet életszerűbb. De akkor jön a kérdés, amitől még a legedzettebb filozófus is megremeg. Ha nem tudjuk, hogy szimulációban vagyunk, akkor számít, hogy benne vagyunk. Ez nem pusztán sci-fi, ez etikai, jogi és identitásbeli forradalom. Mert ha valaki szimulációban követel bűnt, de a tudata teljesen benne élt, vajon bűnös? Ha egy digitális személyiség beleszeret egy másikba, és kiderül, hogy az csak egy mellékszereplő, vajon az érzés valódi volt? És itt még nincs vége. Léteznek már olyan időgyorsított szimulációk is, ahol egy hónapnyi fizikai idő alatt évszázadokat élnek meg. Egyesek saját dinasztiákat alapítanak, leélnek 10 életet, és közben csak egy kávészünetnyi idő telt el a kinti világban. A kérdés már nem az, hogy mi az igazi, hanem hogy melyik élet fontosabb számukra. És vannak, akik egyáltalán nem akarnak visszatérni. Ők azok, akik eltemetik valódi testüket egy amnion tartályba, gondosan hűtött agyukat, mesterséges tápanyaggal ellátó rendszerbe zárva, és onnan soha többé nem kívánkoznak ti, mert ott, odabent szabadok. De vajon mennyiben különböznek ők azoktól, akik a Földön születtek, sosem hagyták el a bolygót, és egész életüket egy város határain belül töltötték? A válasz talán az, hogy semmiben. Mert ha az emlékeid a tieid, ha a döntéseid valódiak, ha a bánatod és örömöd saját élmény, akkor talán az élet maga is csak egy különösen jól kidolgozott szimuláció. Egy emulált tudatjáték, ahol mindenki főszereplő. És ha ez igaz, akkor a jövő legnagyobb kérdése nem az lesz, hogy valódi vagy-e, hanem az, hogy ki írja a történetedet. Mi marad az emberiségből 500 év múlva? Álljunk meg egy pillanatra, vegyünk egy mély levegőt, ha még van tüdejünk, és nem csak klímavezérelt bőrszenzorunk, és nézzük vissza onnan 2525-ből ide, a jelenbe, a bolygóra, ahol még esik az eső, ahol a Föld nevű kiskék pont nem csak emlék, hanem otthon. Vajon mit látnánk? Valószínűleg valamit, ami egyszerre ismerős és idegen. Mert bár a test, a társadalom, a világ felépítése drámaian átalakulhatott,
A lényeg, az emberi vágy, kíváncsiság, hűsiesség és kételj ugyanaz maradt. 500 év múlva a Föld már nem lesz középpont, csak egy mitikus kiindulópont, mint egy ősi város a régmúlt történelmében, amiről mindenki hallott, de kevesen jártak ott. Az emberiség túlnőtt rajta, fizikailag, társadalmilag, gondolatban. Trilliónyi tudat él majd a naprendszerben, és azon is túl. Némelyek testben, mások adathálózatokban, megint mások talán egy kvantumfelhő peremén lebegve. De ezek a formák, ezek csak eszközök. A valódi örökség, amit magunkkal viszünk, nem a test, nem is a technológia, hanem az a kérdés, amit mindig újra felteszünk. Mi jön ezután? Ebben rejlik az emberi szellem örök fényforrása. Nem abban, hogy mit tudunk építeni, hanem abban, hogy mindig tovább akarunk menni. Amikor már minden kényelmet elértünk, amikor már nem fáj, nem éhezünk, nem öregszünk, akkor sem ürünk le a kanapéra örökre. Inkább felállunk, és elindulunk a legközelebbi halott csillag felé. Ez a belső tűz az, ami nem hagy kihújni minket. Ez hajtja a kolóniákat a külső övbe, ez építi a lebegő városokat Jupiter viharaiban. Ez álmodja újra önmagát egy digitális óceán közepén. Ez az, ami miatt még akkor is keresünk, ha már rég tudjuk, hogy a válaszok fájhatnak. Talán épp ezért élnek még történészek is a 26. században, mert van mit vizsgálni, fejlődés ívét. Hogyan jutott el az ember a törzsi vadászatból a Dyson gömbökig, a mágiáktól a neutroncsillagokig? Hogyan őrizte meg magát, miközben újra és újra átírta magát? És hogy mi marad belőlünk, talán csak egy gondolat, egy karakterjegy, egy fura kis makacság, amit még a gépek sem tudnak utánozni, a remény, az, hogy bármi is jön. Bármekkora legyen a távolság, az idő vagy az akadály, mi megpróbáljuk. Ha kell, új testben, ha kell, új világban, ha kell, új néven. Ez a valódi emberi örökség. Nem a DNS, nem a műholdak, hanem az, hogy nem adjuk fel. És ha egyszer egy neutroncsillag árnyékában egy kolonizáló flotta kapitánya felnéz a műszerfalról, és azt mondja, induljunk, akkor tudhatjuk, az ember még él, nem ott, ahol született, hanem ott, ahol választott élni. A jövő peremén, az ismeretlen kapujában. És ennél méltóbb emlékművet talán nem is kívánhatnánk magunknak. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen az 500 évvel előretekintő, csillagporos gondolatkísérleten. Remélem, sikerült közelebb hoznom ezt a távoli, de mégis nagyon is emberi jövőt, ahol a test, a társadalom, sőt még a valóság fogalma is átalakul. De a kérdéseink és a kíváncsiságunk ugyanaz marad. Most rajtad a szor. Írd meg kommentben, te milyen életformát választanál a 2525-ös évben. Ember maradnál? Feltöltenéd magad? Vagy inkább egy lebegő várost vezetnél egy gázóriás viharai közt? Érdekel a véleményed, a kérdéseid, vagy akár az ellenvéleményed is. Beszélgessünk róla lent, a hozzászólások között. Ha szeretnél még több ilyen tudományos kalandban részt venni, érdemes csatlakozni a csatornatagsághoz is. Ott plusz tartalmakkal, közösségi posztokkal és szavazásokkal is találkozhatsz. És persze ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg azt a kis harangikont, hogy ne maradj le a következő utazásról sem. Ha tetszett ez a téma, nézz körül a többi videóm között is. Tanálsz még jó néhányat, ami a jövőről, az időről, a tudatról, vagy a világegyetem nagy kérdéseiről szól. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.